gondoskodó települést is építünk. Azt gondolom, hogy nagyon kevés olyan, mindössze 4000 lakosú település van Magyarországon, mint Ásotthalom, amely ekkora gondozási központtal büszkélkedhet, mint a mögöttem látható intézmény. Ezt a gondozási központot folyamatosan újítjuk fel a főépületben, ahol 37 idős szépkorú ember ellátásáról gondoskodunk, ők itt is laknak, éppen most újítjuk fel. Mögöttem látható az az épület, ahol az éttermük, illetve a klubszobáik találhatóak. 35 millió forintból újult meg ez az épület, és a gondozási központ az idősek otthona mellett egy olyan tanya gondnoki szolgálattal is rendelkezünk, amely az országban talán a legjobban éppen nálunk működik, annál is inkább, mert Bálint László, a tanyagondnoki szolgálatunk vezetője, az országos tanyagondnokokat tömörítő egyesületnek is az elnöke. Számukra az elmúlt esztendőben folyamatosan új eszközöket tudtunk biztosítani, pályázatokon új kisbuszokat tudtunk vásárolni. A gondoskodás része az is, hogy Magyarországon, talán éppen Ásotthalmon kaphatnak a legtöbben tűzifa támogatást minden esztendőben. Szolgáltató települést építünk évek óta Ásotthalmon, hiszen nagyon kevés olyan falu van Magyarországon, ahol ingyenes wifi szolgáltatás van. Itt a településünk központjában évek óta ingyenesen biztosítjuk az internetet. Itt a mögöttem látható épület, ez egykor egy pártház volt, ezt felújítottuk 20 millió forintból, és itt jött létre az i-ház, amely információt és ifjúságot is jelent egyúttal, hiszen ebben az épületben próbálunk olyan szolgáltatásokat nyújtani a helyi lakosságnak, amellyel segítjük a hétköznapi életüket. Az ügyintézésben, hivatalos papírok kitöltésében ugyanúgy segítünk ebben az épületben, mint például egy ingyenesen működő internet kávézóval. Ide bárki bejöhet, internetezhet, számítógépek vannak, dolgozhat, és a hivatalos ügyei intézése mellett közösségi térként is funkcionál a mögöttem látható épület. De éppen velem szemben van egy másik épület, egy régebbi épület, amely a templom, illetve a plébánia udvarán helyezkedik el. Ezt az épületet is felújítottuk, ez pedig a helyi ifjúság érdekeit szolgálja. Itt közösségi térként funkcionálva a fiatalok össze tudnak jönni helyi római katolikus plébánosunk Józsi atya vezetésével.